Nem ellenőrzöd le a felvételeket előtte? Vagy bízol bennem? Nem ellenőrzöd le a felvételeket, a fotókat előtte? Hol szeretnéd visszatenni? Itt? Jó, igen, a hullámban nagyon jól legyen. A hullámokat. Imi mennyi volt? 7? 765. 765. Personal best? Yes. Komolyan kérdezem. Az. Nem. Legnagyobb betű. Ha a farkát meg tudod fogni, mint egy lazacnak, akkor le... Ja. Köszönöm szépen.